Sziasztok, halihó, üdvözlet mindenkinek, RS555, elkócsere rész 100%-ban befejezve, elkészült, minden rendben van. Hát az előző videóhoz képest sajnos még egyszer vissza kellett bontani a készüléket, ugyanis kiderült, hogy itt a frekvencia kijelző, illetve PLL panelen nem egészen az a helyzet, mint amit sejtettem, tehát nem csak itt az előlapján voltak ugye elkók, nem csak ez a pár, ami úgymond kívülről látszott, és azt hittem, hogy ó, hát ez mindjárt meg is van. Nem, mert hogyha megnézzük, akkor ez egy panel, két panel, három panel szendvicsbe, szépen távtartókkal összerakva. Úgyhogy mutatom, még itt a hátulján is azért volt egy pár kis meglepetés, amit ki kellett csereberélni, és gyakorlatilag most mondhatom azt, hogy készen van. Minden elkó, ami cserés volt, az ki van cserélve, kivéve a nagy táppuffer kondik, mert azok jók voltak, és akkor mutatnám a kis dobozkát, hogy gyakorlatilag ez színültig van kitermelt kondenzátorokkal, és a legutolsó videóban meg is fogom számolni, hogy ez pontosan hány darab, mert már komolyan engem is érdekel. No, nem szaporítom a szót, most fogom összeszerelni ezt a kijelzőegységet, szépen megy vissza az előlap, szerelem vissza a gombokat, és a jól beígért éles teszttel már tényleg adós vagyok, és bevallom, hogy én is már piszok kíváncsi vagyok, hogy mi a búbánattal szenvedtem itt, hát most már harmadik napja, igen. No, köszönöm szépen, hogy megnéztétek, nézzétek meg a többit is, érdemes, érdekes, tanulságos, mindenféleképpen, mielőtt régi rádiót, receivert, erősítőt, tunert, bármit vesztek, ezt ugyanígy végig lehet szopni, nem kötelező, de ha azt szeretnétek, hogy normálisan működjön a készülék, akkor mindenféleképpen erre a nehéz útra kell lépni. No, akkor szerintem ennyi, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok!